Osszám, bazd meg az anyád! Mi a kurva anyád van neked? Ó, 15-kor jön, bazd meg! 20-kor. Így. Na te meg mi talán jó, hogy 3-an vagyunk, bazd meg. Bazd meg. Mi a fasz van? Bazd meg a jó kurva anyádat, azt érzem iránt. Üles, rohadt kurva. Elmondhatatlan érzés. Ez elmondhatatlan iránta. Basszálj be azt a rohadt rógert. Mi a fasz, ami, bazd meg, mi a kurva anyádat pókerezzel? Rohadt, hazárjátékot játszik, basszálj. Adj még egyet, várom, hogy kész. Ne sem bazd meg a anyád, ne. Ez lap, bazd meg, ez lap. Ez másik szektor. Szektor. Kurva anyád. Aztán te meg. Aztán már basszálj. Na! 150-et adjad meg. Faszom, bazd meg, már megint képzik a boxer. Faszom, már megint ki van a boxer pont. Kurva anyád, de előtt. Azért pináltam, bazd. Van OnlyFans témének. Add már a 150-et. Mi? Jobban te, hát van pénzszarások a kurva. Marhára, bazd meg. Adj egy 8-as. Ennyi volt. És? Ez volt neki. Basszálj, bazd anyád. Az benne a legjobb, azért arra menni a szájba a anyád. Nyertem, köcsög. Ja, volt egy kis fardúró úgy. Mi a fasz, hogy farkányban van? Nem tudom, bazd meg, nem tudom mászkálni tovább. Ezért szokni a sem, hogy belekük balobot sírni magának. Hát, baszájban, indulom, az ő megvedlegetik ki. A szívem meg... Mi, nem mozog, bazd meg? Mi? A faszod a boxerbe, te hülye. Tudod, már nem, már kívülök, bazd meg. Ki mi? Mit? Annyit? Egy 20-as, jó? Ez lesz a kezdés. Ne. Check. Check. Az két pár. Check. Mit van? Két pár. Nekem is mi a magas? Be se fér egyikőtök se. Te mit csinálsz? Felejtünk azt mondani. Felejtünk. Jöjjön egy jó lap. Azaz láttad, hogy én a... Láttam, bazd meg a anyád. Látom. 6. Van, bazd meg. Hív. De jó. Hív. Jó. De mi a kurva anyádnak? Mire bazd meg az anyád? Na! Hosszú. Hívjál bazd meg nekem. Nem mondod meg. Nem. Kéne volt.